között, melyben Jonatánt és fegyverhordozója mintegy 20 embert ölének meg, egy holdföldön egy fél barázda hosszányin volt. És félelem támad a táborban, a mezőn és az egész nép között, az előrs és a dúlósereg azok is megrémülének, és a föld megrendülé az Istentől való rettegés lőn. 우리가 지난 이제 목요일 날까지 해가지고 이제 4월 29일, 30일 포르투갈, 5월 1일 로마, 5월 2일 이제 바르샤바 이렇게 3개국 목사님 방문 일정이 다 마쳤습니다. Múlt hét csütörtökön fejeződött be a pártlelkész úrnak a látogatása, Portugáltól kezdve 29-30, aztán ugye Róma május 1, és aztán május 2 Varsóban. 준비하는데 이제 많은 이제 뭐 어려움도 있었고 또 막 부족함도 있었는데. A készület folytán voltak sok problémák, meg hiányosságok. 이제 하나님이 이 일들을 참 기뻐하셨다는 마음을 이게 준비하는 과정들 속이나 또 행사 당일날 이제 참 많이 느낄 수 있어요. De a készület folyamatban nagyon erőteljesen lehetett érezni, hogy a folyamat során Isten hogyan munkálkodik. 제가 이 말씀은 준비를 시작하는 쯤 됐을 때 이 말씀을 처음 이제 듣게 됐는데. Ezt az ige részét, amikor ugye a kezdeteknél ugye voltunk a készületben, akkor hallottam én is. 이 말씀은 금간의 목사님이 참 많이 하신다 그러더라고요. És hallottam, hogy mostanság lelkész úr ezt többször is ugye ezt az ige részét ugye mondja. 금년 올해 들어서 한 2월 달부터 이 말씀을 이제 목사님이 사역자 모임 때 이렇게 몇 번 이렇게 하셨고. Idei évben ugye februártól ugye a pártlelkész úr ugye a lelkészek gyűlésénél is ugye ezt az igét szokta említeni. 지난 3월 달에 아프리카 이제 그 5개국을 방문하셨는데. És ugye 2 hónappal ezelőtt ugye látogatta meg Afrikát, ugye a pártlelkész úr 5 országát. 그때도 이제 아프리카 선교사들 모임 때 목사님 이 말씀을 하셨다 그러더라고요. És akkor is ugye a lelkészek gyűlésében ezt az igét hozta fel. 제가 이제 궁금해갖고 제 동생한테 목사님 방문하고 나서 좀 어땠냐고 이제 물었었는데. És nagyon kíváncsi voltam, és rögtön felhívtam az öcsémet, hogy milyen volt. 제 동생이 이제 목사님이 사역자 모임 때 무슨 말씀을 전해 주셨냐고 물어보니까 이 말씀을 전했다 하시더라고요. És kérdeztem, hogy milyen igerészt mondott, és azt mondta, hogy ezt a részét mondta el. 그래서 제가 그때 목사님 건강에 이 말씀을 자주 하시는구나 하는 걸 느꼈습니다. És akkor éreztem jobban, hogy a lelkész úr mostanában ezt az igét nagyon többször ugye hangoztatja. 그래서 이제 저도 이제 이 집회를 이 행사를 준비하면서 이제 이 말씀을 좀 많이 생각을 했습니다. És én is ugye a szeminárium ugye készülete folytán erre az igére ugye többet ugye gondolkodtam. 그리고 이제 여기 보면 이제 마지막에 하나님이 그 하나님을 의지해서 내딘 발걸음을 통해서 큰 떨림을 가져다 왔거든요. És ugye itt a végén ugye olvashatjuk, hogy amikor ugye úgy lép ki, hogy az Istenre támaszkodva lép ki, akkor nagy rettegést ugye hoz a földre. 그래서 우리가 이제 로마 각 나라별로 각 팀들이 있잖아요. 포르투갈 준비팀, 뭐 로마 준비팀, 폴란드 준비팀, 이 준비팀들이 있었어요. 하나님이 가져다 주실 거다. Azért, mert ezzel a szemináriummal hatalmas megrendülést fog megengedni Isten erre a földre, Rómára. 우리가 이제 그런 마음으로 이제 준비방의 이름도 정하고 그렇게 준비를 했습니다. És így neveztük meg ugye a Róma készület csapatnak a chat szobáját, és így is készültünk. 그리고 하나님 그렇게 또 일을 해 주셨습니다. És ténylegesen Isten így is munkálkodott. 그래서 너무 이제 감사했고. Nagyon-nagyon hálás is voltam. 제가 이제 이번에 이 행사를 마치면서 이 말씀이 다시 이렇게 내 마음에 이렇게 자리를 잡았습니다. Azok után, amikor befejeződött a szeminárium, ismét ugye helyet foglalt ez az ige az én szívemben. 왜냐면 이제 우리가 오래전에 이제 크리스마스 칸타타를 우리가 이제 해마다 이제는 겨울이 되면 크리스마스 칸타타 투어를 하잖아요. Ugye régebb óta már ugye minden ugye télen van karácsonyi musical turné. 물론 올해도 할 겁니다. Idén is lesz. 올해는 이제 7회째가 되는데. És idén már ez a 7. alkalom. 우리가 이제 6년을 벌써 해왔더라고요. Már ugye 6 éve, hogy megy ez a turné. 물론 이제 코로나 시기 때 한 3년 정도 못 했었고. Igaz, hogy a korona idejében ugye 3 év az kimaradt. 그 전에 이제 했었고. De azelőtt is volt. 코로나가 끝나고 우리가 바로 이제 투어를 시작해서 이제 2년 했죠. És azok után, miután vége lett a koronának, 2 évet ugye már ugye folytatódik. 그래서 이제 한 6번을 했는데. Már ugye 6 alkalommal, hogy tartottuk. 이게 처음에 시작이 될 때 이제 어떻게 시작이 됐냐면. De hogyan kezdődött el ez az egész? 이 투어가 시작되기 전에 박 목사님이
우리 유럽에 캠프를 하러 오셨습니다. Ugye mielőtt a karácsonyi turnét ezt elkezdtük volna, azelőtt volt egy tábor, ahol lelkész úr eljött. 그때 목사님이 딱 유럽에 오셔가지고 사역자 이렇게 잠깐 몇 명이서 이렇게 같이 이제 식당에 앉아서 이야기를 하는데 그때 마침 이제 남미에서 이제 이 립싱크로 그 큰 대로변에 막아가지고 무대를 만들어서 립싱크로 이제 그라샤스 이제 이 칸타타 이걸 립싱크로 이제 첫 번째 공연을 한 거예요. És ugye éppen akkor ugye egy pár lelkészek ugye összegyűltünk, és egy lelkészgyűlést tartottunk, de ott a lelkészgyűlésnél ugye Dél-Amerikából is a misszionárius részt vett, és számolta be, hogy az ottani országban ott is ugye ilyen lejátszással hogyan tartották meg a karácsony musicalt. 근데 이제 그 립싱크로 이제 해서 사람들이 이제 엄청 많이 왔는데 너무너무 반응이 좋았다는 거예요. És mondta, hogy annyira sokan jöttek el, és annyira örültek, és annyira jó volt a hangulat. 그래서 목사님 뭐라고 하시냐면 야 남미에서 이렇게 했는데 너무 좋고 감정도 좋고 사람도 막 많이 와서 복음도 듣고 했는데 유럽에서도 한번 하라 그러시더라고요. És akkor így abban a gyűlésben azt mondta, hogy na halljátok, ugye mennyire jó volt Dél-Amerikában, milyen jó örömhírek vannak, tartsátok itt Európában is. 어차피 이제 그라시아스가 오리지널이 지금은 이제 미국하고 한국에서만 하고 있는데 이제 다른 데도 물론 보내주고 싶지만 이제 시간이 안 난다는 거죠. Természetesen ugye eredetileg ugye Amerikában meg ugye Koreában szokták ugye ezt előadni, a Gráciász kórus. Máshova is szeretnének, de időfogytán nem lehet. 그러니까 이제 남미에서 이제 오리지널이 못 오니까 자체적으로 준비를 해가 이제 립싱크를 해서 했는데 너무 좋았다는 거죠. És ugye emiatt máshol is ugye akkor ugye ők maguk ugye készültek, de ugye igaz, hogy lejátszással, de nagyon jó volt ugye annak ellenére is a reakció. 그래서 유럽에서도 이번 다음에 올해 겨울에 한번 해라 그러시더라고요. És a pártlelkészről erre azt mondta, hogy akkor idén Európában is tartsátok ezen a télen. 우리 중에 어느 누구도 아무도 예 목사님 너무 좋겠습니다. 아무도 그렇게 대답 안 했어요. Közülünk a lelkészek közül senki nem válaszolta így, hogy igen, lelkész úr, nagyon jó, és akkor ebbe benne vagyunk. 물론 저도 그 자리에 앉아 있어요. És én is ráadásul ott voltam abban a körben. 저도 대답을 안 했어요. Én sem válaszoltam semmit. 그 이야기를 딱 듣는데 Amint ezt így először ugye meghallottam, 제 속에서 이제 이야기를 하는 거예요. csak így magamba jött a válasz. 저는 용기가 없기 때문에 감히 목사님 앞에 겉으로 말을 할 수는 없고. Bátorságom nem volt, hogy ezt így ki is fejezzem. 목사님 유럽은 아니죠. És akkor mondtam, hogy lelkész úr, Európában nem lehet. 그건 남미나 아프리카 같은 데서 하는 거지. Dél-Amerikában, Afrikában ez lehet, hogy beválik. 유럽은 클래식의 본고장입니다. De hát Európa, hát a klasszikusnak ugye a forrása. 여기는 매일 생중계 공연이 생방송 공연이 나갑니다. Itt minden nap ilyen nagy operaházakban élőben mennek a szenzációs ugye, előadások. 그리고 그 공연장에 그 사람들이 이제 있습니다. És ugye minden alkalommal telt házak vannak. 그러니까 이 사람들한테 클래식은 그렇게 막 우리나라에 또 토론토나 이런 어떤 거하고는 질이 다릅니다. Szóval ugye kicsit ugye felmérhetetlen ugye a különbség, ugye amit Koreában ugye tartanak ugye a klasszikot, meg itt amit Európában. 이런 유럽에서 립싱크로 하다가 발견이 되는 순간 그러면 그때부터 끝입니다. Szóval ugye ha a lejátszással ugye elkezdünk ilyeneket előadni, és ugye rajta kapnak, hogy ez csak ugye lejátszás volt, akkor hatalmas nagy gondok is lehetnek. 그래서 여기는 완전히 그게 힘들고. És tényleg ez nagyon nehéz. 또 뭐 남미나 이런 데는 사람이 많으니까 준비할 수 있는 인원들이 이렇게 딱 모여서 이렇게 준비를 하고 할 수 있지만. Meg aztán Dél-Amerikában több a testvér, ezért többen tudnak így előkészülni. 사람도 없고. De itt nálunk nincsen ember sem. 또 그런 칸타타 투어를 하면 교회들이 뒷받침을 해줘야 되는데. Meg az, hogyha ilyen nagy turnét szeretnénk, akkor a gyülekezetnek ugye hátulról támogatnia kellene. 교회도 약하고. De itt a gyülekezet is nagyon kicsi, gyengék. 그래서 지금은 솔직히 할 수는 없는. Ezért lelkészül most egyáltalán nem jó. 이제 좀 이제 은혜 입어가지고 이제 교회가 조금씩 성장을 하면. De ha majd egy kicsit növekedni fogja az gyülekezet és bővül, 그때는 한번 하도 귀찮을 것. majd akkor lehet talán. 이제 이런 마음을 가지고 있습니다. Szóval ilyen szívünk volt. 그래서 제가 아예 목사님 그 정말 오늘 준비하다 이렇게 말을 할 수가 없어요. Ezért nem tudtam azt mondani, jaj igen, lelkész úr, nagyon jó. 제가 딱 보니까 다 그런 생각. De olyan körbenézve mindenki ilyen arccal volt. 나 똑같이 아무도 대답 안 해. Szóval senki nem válaszolt akkor. 그 중에 한 명 용감한 사람이 한 명 대답을 했습니다. De egy közülük, egy bátor lelkész ugye válaszolt. 속에 있는 걸 내놨죠. Szóval ami a belül tartott, azt ki is fejezte. 아 목사님 유럽에서 그건 말이 안 되는 이야기입니다. Jaj, lelkész úr, Európában szó sincs róla. 그래서 제가 지금 말했던 그걸 그대로 이야기하더라고요. És amit én most mondtam önöknek, ugye ugyanezt mondta el neki. 그리고 우리는 그냥 속으로 그래
그래도 용감하구나. És akkor mi pedig mindenki belülről, milyen bátor, hogy ezt így elmondja. 말 잘했다. Jaj, de azért jól mondtad. 괜히 우리 대답을 하고 있으면 목사님이 대답을 안 하면 동의라고 생각하고 그냥 밀어붙이시면 곤란한데. Mert hogyha aztán senki nem válaszol, akkor azt gondolja, hogy ez ilyen pozitív válasz, és akkor úgy lehet, hogy már végre kellene hajtani. 이제 그래 안 된다고 이야기를 해가지고 목사님이 그래 그럼 뭐 어쩔 수 없지. 그러고 지나갔습니다. És azok után lelkész azt mondta, igen, hát akkor sajnálatosan, akkor jó, sajnálom. És akkor így ment tovább. 그래서 안 했어요. És tényleg nem volt megtartva. 그래야 한 몇 년이 지났단 말이에요. És így pár év eltelt. 자 그러다가 이제 우리가 처음으로 이제 이 칸타타를 시작하게 됐는데. És azok után, pár év után, ugye először elkezdtük ezt a karácsony musicalt. 이제 이 칸타타를 시작하면서 너무 부끄러웠습니다. És ahogyan elkezdtük a karácsony musicalt, annyira szégyeltük magunkat. 칸타타가 완전 뭐 했는데 망해가지고 부끄러웠던 게 아니고. Nem azért szégyeltük magunkat, mert megtartottuk, és ugye annyira csődbe ment, hogy már szégyeltük magunkat. 칸타타 했는데 우리가 생각했던 것보다 훨씬 더 반응이 좋았고 성과가 좋았습니다. Mert ahogyan megtartottuk, és sokkal annyira kegyelmesebb volt, és annyira jó volt, annyira örültek az emberek, amennyire gondoltuk volna. 왜냐면 그 이제 오리지널 음원은 그라시아스 원래 그라시아스 본진의 음악이 나가기 때문에 사람들이 그 참석한 사람들이 그라시아스의 음악을 듣는 것처럼 듣는 거예요. Mert igazán ugye maga a lejátszás, az ugye a Grásiász kórusnak ugye a hangja, ezért ugye ugyanazt tudják hallani, amit ők énekeltek. 문제는 그걸 흉내내는 이제 단원들이 교인섭에서 하는 단원들이 얼마만큼 입 모양을 똑같이 해주느냐에 이제 달려 있는데. És persze most már azon van, hogy az önkéntesek, akik ezt eljátszák, mennyire tudják ugyanúgy előadni. 근데 진짜 거의 그러니까 거기 참석했던 사람 아무도 립싱크라는 걸 못 느끼게끔 그렇게 잘해줬어요. És tényleg annyira jól előadták, hogy tényleg senki se vehette észre, hogy ez valamilyen lejátszás lett volna. 그러니까 참석한 모든 사람이 다 감동을 받았어요. És mindenki, aki részt vett, annyira meghatódott. 너무 기뻐하고 너무 좋아했어요. Nagyon örültek. 그걸 본 우리도 너무 기쁘고 감사했어요. És mi is azt látva nagyon örültünk, és nagyon hálásak 하지만 voltunk. 이제 저는 너무너무 부끄러웠어요. De én ellenben pedig nagyon szégyeltem magamat. 왜냐하면 그 몇 년 전에 그 일이 생각이 나고. Mert eszembe jutott az a pár évvel ezelőtti dolog, amikor lelkész gyűlésen tartott. 목사님 무슨 몇 년 전에 이야기를 하셨어요. Pedig már pár évvel ezelőtt szólt lelkész úr. 우리는 안 된다고 생각. De mi azt gondoltuk, hogy ez nem fog menni. 그래서 안 했단 말이에요. És tényleg nem is tartottuk. 그리고 몇 년이 지났단 말이에요. És így telt el pár év. 자, 몇 년이 지나는 동안 교회가 뭐 성장을 했느냐? De az a pár év alatt a gyülekezet növekedett? 뭐 사람이 많아지고 또 교회가 커지고 그래 했느냐? Tényleg sokkal több bővült az ember, meg ugye nagyobb lett a gyülekezet? 아니요, 뭐 똑같았어요. Nem, ugyanolyan volt. 그러니까 똑같이 몇 년이 그냥 지난 거예요. Csak ugyanúgy eltelt pár év. 그리고 그냥 칸타타 안 했을 뿐이에요. Csak annyi, hogy nem tartottuk a karácsony 그러니까 musicalt. 뭐가 교회가 성장하거나 좀 여건이 좋아졌어 우리가 이제 칸타타를 하게 된 게 아니고. És nem is azért tartottuk a karácsony musicalt, mert ilyen jobb lett a helyzet a gyülekezetnek. 이 상태로 그냥 3년 전에, 4년 전에도 할 수 있었어요. Hanem ebben az állapotban igazából 3-4 évvel ezelőtt is megtarthattuk volna a karácsony musicalt. 근데 그 생각 때문에 안 했을 뿐이에요. Csak amiatt a gondolat miatt nem tartottuk meg. 근데 이제 몇 년이 지난 다음에 그 생각을 따라서 안 하다가 하나님이 그 생각을 한번 버리고 발을 내디딜 수도 이끌어 주셔서 이제 발을 내딛었단 말이에요. És úgy van, hogy a pár év során, ugye a mi gondolatunk után járva, ugye nem tartottuk meg, de egy olyan dolgot engedett meg Isten, hogy ezt a gondolatot elhagyva ki tudtunk lépni Istenben. 하나님 우리 생각과 너무 다르게 일을 해주셨고. És tényleg teljesen másképpen munkálkodott Isten, ahogyan gondoltuk 몇 volna. 년 동안 우리가 그 생각을 따라서 그 생각을 믿고 하지 않았던 그 삶이 얼마나 부끄러운 삶이었는지를 하나님이 보여주셨어요. És Isten megmutatta azt a pár év, hogy mennyire szégyenletes az, mert a mi gondolatunk után járva, ugye nem tettük meg ezt az Isten csodáját. 그러면서 이제 하나님 뭘 더 보여주시냐면. És Isten mit mutatott jobban? 우리가 하나님을 믿지 않고 우리 생각을 믿었기 때문에 얼마든지 몇 년 전에 벌써 시작할 수 있었던 일을 우리는 하지 않았다. 그냥 그 정도뿐만 아니고. És nem csak annyit mutatott meg, hogy pár évvel ezelőtt is ugye elkezdhettük volna, amit ugye Isten ugye megengedett. 하나님 이미 목사님을 통해서 몇 년 전에 이렇게
일을 하라고 이야기를 하셨고 하나님이 일하실 부분에 대해서 이야기를 해주셨는데 Meg ugye Isten szolgáján keresztül pedig rávilágított, rámutatott, hogy ezt az Isten munkáját ugye végezzük, 우리가 그걸 받아들이지 않았단 말이에요. csak mi ezt nem fogadtuk. 그리고 우리가 그 우리 형편 속에 우리 생각 속에 머물러 있었단 És 말이에요. a mi gondolatunk és a mi helyzetünkben ugye megmaradtunk. 근데 그는 그냥 우리가 우리 형편 속에 생각 속에 머물러 있었던 시간이 아니었고 De ez ugye nem a mi gondolatunk és a mi helyzetünkben maradott idő volt ez, 우리가 그게 머무는 동안 우리는 하나님이 일을 하지 못하도록 막고 하나님이 일하심을 방해하고 대적하는 일만 했다는 거죠. hanem az idő alatt ugye az Istennek a munkálkodását akadályoztuk, és akadályoztuk, hogy Isten abban tudjon munkálkodni. 우리가 하나님의 일에 쓰임을 받으라고 보내심을 받고 왔는데 Pedig ugye mi azért jöttünk, hogy Isten szolgálatának eszközül ugye legyünk használva, 하나님의 일에 쓰임을 받았던 것이 아니고 de nem Istennek a szolgálatát ugye kaptuk, 그냥 우리 생각 속에 그냥 형편 속에 머무는 동안 hanem az idő alatt ugye a gondolatban és a helyzetben maradtunk 우리는 meg. 하나님의 일을 방해하고 막는 일만 했다는 거죠. Ugye olyan dolgot tettünk, hogy Istennel ugye Isten munkálkodását ugye akadályoztuk. 근데 그걸 하나님이 이렇게 보여주셨어요. És ezt ugye Isten mutatta meg. 너무너무 부끄러웠어요. És erre gondolva nagyon ugye szégyeltem 그리고 magam. 이제 그 다음 그때부터 시작해서 그 다음 이제 매년 이제 우리가 칸타타 투어를 해오고 있는데 De azok után minden évben ugye tartjuk a karácsony musicalt. 이제 한 몇 년 같이 칸타타 투어에 참석해 보신 그 칸타타를 참석해 본 사람들은 알겠지만 És azok, akik már pár éve ugye részt vettek, ők tudják nagyon jól, 하나님이 칸타타 투어를 너무 아름답게 일을 하시고 또 많은 간증들을 허락하신 걸 우리가 다 경험하고 볼 수 있었다. lehetett látni, nagyon sok csodálatos ugye munkálatot ugye végzett Isten, amit láthattunk, és ugye sok bizonságtételt is engedett meg. 그래서 우리 마음에 이제는 이 유럽의 이 칸타타 투어는 우리 유럽의 행사들 중에 가장 이제 크고 가장 중요한 하나의 행사로 이제 자리매김을 했습니다. Már ugye a karácsony musical ugye az Európa gyülekezetben az egyik legnagyobb programjaként, és ugye Isten munkájaként lett ugye már bevésve. 그리고 작년 같은 경우는 이제 처음으로 이제 포르투갈에서 처음으로 이제 스타디온을 빌려서 이제 또 스타디온 시대를 열었는데 Tavaly pedig Portugáliában először egy ilyen nagy stadionba tartottuk meg. 우리가 야, 이 스타디온에서 가능하겠나 좀 싶은 생각이 있었는데 Egy kicsit ugye gondolkodtam, hogy vajon stadionban lehetséges? 근데 이제 우리가 그동안 몇 번 경험했기 때문에 우리 생각을 이제 따라가지고 그런 형편에 머물 수가 없잖아. De mi már ugye többször már tapasztaltuk, hogy nem tud, hogy mi annak az eredmény, hogy a gondolat után megyünk, és ezért nem tudtunk tovább ebben a helyzetben és a gondolatban megmaradni. 그래서 하나님 열어주신 그 길을 따라서 또 걸었어요. És ezért azt az Isten útját ugye követtük, és előre léptünk, amit Isten mutat. 작년에 스타디온에 가본 사람은 그 참석한 사람은 알겠지만 És akik részt vettek azon a stadionban, akkor ők tudhatják, 너무 은혜스러워. nagyon-nagyon kegyelmes idő volt. 그래서 이제 올해는 아마 스타디온에서 아마 몇 군데서 아마 지금 스타디온에서 하려고 준비를 아마 하고 있습니다. Idén pedig ugye készülünk, hogy több stadionban is ugye meg tudjuk tartani. 자, 이제 그렇게 우리가 이제 이 칸타타를 통해서 하나님 그런 일들을 보여주셨는데 Így a musicalen keresztül ugye több mindent mutatott Isten, 근데 그게 모든 부분에 다 적용이 된 건 아니었어요. de ez nem mindenben lett így, ez alkalmazva. 그 외에 또 다른 많은 부분에 우리가 여전히 또 우리 생각 속에 우리 형편 속에 머물러 있었던 것들도 많았다는 거예요. Mert ugye emellett is voltak több olyan dolgok, amivel mindig a gondolatban maradtunk meg. 근데 이번에 이 3개국 이 행사를 통해서 하나님이 또 우리 발걸음을 우리 마음을 한 번 더 옮겨 주셨다는 거예요. De megint a mostani ugye a három ugye országnak ugye a szeminárium által megint a mi szívünket ugye tovább vitte Isten. 우리가 그동안 이 캠프에 목사님을 모시고 하는 캠프는 늘 유럽에는 한 번에 한 번. Mert mindig Európában az pártlelkész úrnak ugye a meghívásával mindig csak egy helyen tartottuk. 주로 이제 독일에서 És 해왔죠. többnyire Németországban. 왜냐면 이제 독일에 교회가 제일 많고. Mert Németországban van a legtöbb gyülekezet. 이 교회가 많다는 말은 언어적인 부분에 통역 자원이 많다는 Ez 거예요. azt jelenti, hogy több ugye nyelv, ugye tolmácsolás is ugye finanszírozva. 이번에 제가 이제 뭐 노마도 있고 폴란드도 있었는데 제일 아쉬웠던 게 뭐냐면 제가 다음에 헌가를 하면 가장 중요한 것 중에 하나 뭐냐면 통역 자원이구나 하는 걸 너무 강하게 느꼈어요. Most is nagyon erőteljesen ugye éreztem ugye Portugálban meg Rómában is, ugye majd ha jövőre ugye Magyarországon is lesz, ugye tényleg erre fogok a legtöbbet
fektetni, hogy a tolmácsolás. 왜 알다시피 여러분 유럽은 다 언어가 다르잖아. Ugye tudják, hogy Európában mindenhol más nyelvet használnak. 미국은 투어를 해도 다 영어기 때문에 그게 싹 다 돼요. Amerikában mindenki egy nyelvet használ, angol nyelvet, ezért mindenhol lehetségesek a... 중남미는 스페인어로 딱 되기 때문에 옆에 도와도 실제 도움이 다 돼요. És ugye a közép-dél, ugye Közép-Amerikában pedig ugye minden a spanyol nyelven, ezért ugye lehetségesek ennek a kommunikálások. 유럽은 어떻습니까? De Európában milyen? 이 언어가 아무런 도움이 안 돼. Ugye egyáltalán segít ez a nyelv. 네? 제가 로마에 한 달 정도 있었는데 Ugye egy hónapot voltam ugye Rómában, 내가 뭐 밖에 나가서 통역을 안 붙여주면 난 아무 말도 안 할 szóval ugye, ha nincs mellette valami tolmács, akkor nem tudok semmit se csinálni kint. 그러니까 통역이 붙어줘야지만 막 사람을 만날 수 있고. Szóval csak akkor tudok valakivel találkozni, hogyha mellette van egy tolmács. 뭐 통역을 붙어줘야 뭐 일처리를 할 수 있는 Ha 거예요. valaki, ugye van bármilyen ugye dolgot tudok intézni, hogyha van mellettem 통역이 tolmács. 안 붙어주면 뭐 할 수 있느냐? Ugye, ha nincs mellettem tolmács, akkor mit tudok tenni? 접시 날라주는 것이. Csak annyit, hogy a tányérokat tudom ugye hordozni. 짐 내려오는 거, 짐 실는 거 이런 Meg 거. ugye a cuccokat lehozni, feltenni. 그거에 할 수 있는 게 있어요. Azon kívül nincs más, amit tudok tenni. 이제 그러니까 이게 야 통역이 진짜 참 필요하다. És tényleg nagyon gondoltam, hogy nagyon szükség van tolmácsra. 이제 그런 것도 이제 막 우리가 준비하는데 이렇게 필요한 것들이 많이 És 느끼고. tényleg ezt éreztük annak a szükségét. 그래서 또 부족한 것들이 이제 많았죠 물론. Ugye igaz, hogy több nagyon hiányosságok voltak, 근데 이제 제 마음에 감사한 게 여기에도 보면 자, 이 요나단과 백이던자가 나오잖아요. de itt amért hogy hálás voltam, hogy az igében is láthattuk, hogy itt van a Jonatán és a fegyverhordozója. 자, 여기 지금 상황이 어떤 상황이냐면 Ugye mi itt a szituáció most? 블레셋이 쳐들어왔습니다. Ugye a filiszteusok megtámadták. 근데 엄청난 숫자로 엄청난 어떤 병력으로 이제 그 어떤 군사력으로 쳐들어온 거예요. De hatalmas létszámban és hatalmas ugye katonákkal, ugye fegyverezett ugye katonákkal jöttek be. 그에 비해서 이스라엘은 너무 준비가 안 됐습니다. Ahhoz képest az Izrael nép, ugye az Izrael csapat nagyon nem felkészületlenek voltak. 그러니까 다 도망가 버리고 És ezért mind elmenekültek, 여기 이제 사울왕과 그 옆에는 한 600명 정도가 이렇게 남아 있었어요. ezért a Saul király és körülötte kb. 600-an maradtak csak meg. 어떻게 한 나라의 군이 600만밖에 안 돼요? Hogy lehet egy országnak a katona létszáma 600 fő? 나중에 사울왕이 다윗을 잡으러 다닐 때 늘 3,000명 데리고 다녔거든요. Amikor Saul ugye üldözte Dávidot, akkor 3000 fő volt a 그때는 katonaság. 전쟁하러 가는 게 아니고 한 놈을 잡으러 다녔는데 3,000명 데리고 다녔는데. Akkor is ugye nem egy csata volt, hanem egy embert, hogy elkapjanak, 3000 fő ment utána. 근데 지금 전쟁인데 De itt most ugye háború van. 왕 옆에 600명밖에 없는 De 거예요. a király mellett csak 600-an voltak. 뭐란 말이에요? Ez mit jelent? 거의 대부분의 군인들이 겁먹고 다 도망갔다는 Ugye 거예요. többek ugye elmenekültek a félelemben. 그 나중에 이 도망갔던 군인들이 이제 그 하나님이 이스라엘 그 전쟁터에 큰 떨림을 가져다 주니까 숨어있던 사람들이 막 기어 나오기 시작했어요. De akkor bújtak ki, ugye vissza, amikor ugye Isten ugye megengedte a nagy rendülést, ugye ott a csatatéren, akkor jöttek ki. 그리고 심지어는 어떤 일이 있냐면 És ugye még milyen dolog történt? 여기 야, 내가 한번 볼게. 21절에 보면 21. verset nézzük meg. 자, 21절 읽어보겠습니다. 21. És azok a zsidók is, kik mint azelőtt is a filiszteusokkal valának, s velük együtt feljövének a táborba, és a körül valának. 봤죠? Hallott? Ezt így most olvasták, 이게 ugye? 얼마나 웃기는 이야기입니까? Ez mennyire nevetséges dolog. 이스라엘 군인인데 Hogy ez Izrael katona, 근데 블레셋 사람들이 워낙 csak 강하니까 annyira erősek voltak a filiszteusok, 자기 나라를 배반하고 블레셋 쪽에 붙은 거야. ugye megtagadta az ő országát, és ugye a filiszteusokhoz ment. 그래갖고 갑자기 이제 이스라엘 버리고 블레셋 만세하고 블레셋하고 같이 있었다는 Szóval úgy 거야. van, hogy elhagyta az ő országát, és a filiszteusokhoz ment, és azt mondta, filiszteusok hajrá. 무슨 너 이스라엘 사람들 왜 우리하고 같이 해? És akkor mondja a filiszteus, te Izrael nép vagy, te miért jöttél hozzánk? 그럼 누가 분명히 물어보는 사람이 있을 거 아니에요? Biztos, hogy volt, aki ezt 그럼 megkérdezte. 뭐라고 했을 것 같아요? Mit mondhattak? 에? 분명히 뭐 이제 사울왕이나 이스라엘 욕했겠지. Biztos, hogy Saul királyt káromolhatta, vagy az Izrael országot káromolhatták. 안 그러고 어떻게 블레셋에 붙을 수 있어요? Ha nem így, akkor hogyan tudott megmaradni filiszteusok mellett? 10중 8구는 아마 물어봤을 거고 물어볼 때 분명히 이스라엘이나 사울왕을 욕하고 이제 죽 가면서 이제 붙잡고 와. Szóval nem is kellett olyan, biztos, hogy ez történetet, hogy nem, valahogy káromolhatták Sault, meg ugye az Izrael népet, és úgy mentek hozzá. 그래가지고 블레셋 편에
붙어갖고 있었단 말이에요. És így voltak ott mellettük, a filiszteusok mellett. 그런데 갑자기 이제 이스라엘이 막 승리하기 시작하니까 De hirtelen elkezdődött ugye fejlődni az Izrael nép. 이들이 언제 그랬는데 다시 또 블레셋 버리고 이스라엘 편에 붙었네. Aztán megint ugye ott hagyták a filiszteusokat, és átmentek Izrael néphez. 이 사람들 이제 형편 따라 사는 사람들. Szóval ezek az emberek, akik a helyzet után élnek. 마음에 중심이 없으니까. Szóval ugye a szív belsejében nincs ez a pontos vonal, határ. 하나님을 믿지 않으면 이렇게 사는 거예요. Szóval azok az emberek, akik nem hisznek Istenben, ők így élnek. 형편 따라서 그냥 이렇게 움직이는 Szóval ugye a helyzet után helyzetet látva úgy követve élik. 이제 하나님을 믿는 믿음이 딱 들어오면 De hogyha Istenbe való hite bejön, 이제 하나님을 믿는 믿음은 이제 말씀으로 말미암기 때문에 és az Istenbe való hit, az pedig az igén keresztül. 이제 말씀이 마음에 딱 들어오면 그 말씀이 마음의 중심을 잡아주잖아. És ugye ha az ige bejön az ő szívében, meghallja, akkor az ige fog megállni az ő szív közepén. 근데 이제 이들에게는 그런 게 없으니까. De mivel nekik ez nem volt, 이제 마음에 말씀이 없으니까 마음의 중심을 못 잡아준단 말이에요. mivel az ő szívükben nem volt ige, ezért nem tudta az ő szívüket a kontrollba tartani. 그러니까 이제 형편 따라 끌려가는 거지. Ezért ugye a helyzet után ugye sodrodtak. 자 여기 이제 이들이 이런 상황이에요 지금. És most ugye ilyen helyzetben voltak. 자 그러니까 이제 사울과 함께 했던 600명도 지금 어떠느냐? Ezért most az a 600 katona, aki a Saullal együtt volt. 전쟁할 생각이 없었다. Egyáltalán nem volt olyan gondolatuk, hogy háborúban 여기 보면 lépjenek. 이미 마음에서 전쟁이 졌어요. Már itt lehet, hogy az ő szívükben már elveszítették a háborút. 그리고 다 숨어 있었단 말이에요. És mindenki rejtőzött. 전쟁을 해야 되겠다는 생각 아무도 안 했다는 거예요. Senkinek nem volt az a gondolata, hogy háborúzni kell. 이미 마음에서 져버렸기 때문에. Mert már a szívükben vesztettek. 지금 이제 상황이 그런 상황이에요. Szóval most ilyen a szituáció. 근데 이제 여기 이제 무슨 일이 벌어지냐면. De most mi történik? 자 여기 요나단하고 이제 병기전자가 나오는데. Itt ugye Jonatán és a fegyverhordozó szerepel. 자 6절을 한번 보죠. 6. verset nézzük meg. És mondta Jonatán a szolgának, aki az ő fegyverét hordozza, jár, menjünk át ezeknek a körülmetéletleneknek, előrsihez talán tenni fog az úr, érettünk valamit, mert az úr előtt nincs akadály, hogy sok vagy pedig kevés által szerezzen szabadulást. 자 여기 보면 이제 요나단이 이 상황에서 무슨 생각을 하나 가지게 됐냐면. Szóval Jonatán ebben a helyzetben ugye milyen gondolata támad? 자 지금 우리가 여기서 할 수 있는 게 아무것도 없다. Most itt mi semmit nem tudunk tenni. 이미 우리는 전쟁에 져버렸다. Mi már elveszítettük a háborút. 저걸 다 떨고 있고. Nézzétek, hogy mindenki reszket. 또 많은 사람들이 이미 블레셋한테 넘어가고 이제 블레셋 편대해 버려. Már többek ugye a filiszteusokhoz átmentek. 남아 있는 600명들도 다 겁먹고 있고. Itt a maradék ugye 600 fő is ugye retteg. 아버지 왕도 지금 다 아버지 왕도 이제는 뭐 포기하고 있는 상태고. És már az apja ugye királya is ugye már teljesen feladás szélén áll. 자 지금 그런 상황이었단 말이야. Ilyen állapotban voltunk. 근데 여기서 이제 요나단이 뭘 이야기하냐면. De itt Jonatán ugye mit mond? 자 여기서 자 요나단이 이제 자 우리가 블레셋 부대로 건너가자고 딱 그렇게 제안을 하는데. Itt ugye azt ugye mondja, hogy jár, menjünk át ezeknek ugye a körülmetélek, vagy a filiszteusokhoz. 그 이유가 어디 있습니까? Mi annak az oka, hogy menjünk át hozzá? 자 요나단이 지금 블레셋 군대로 건너가자 반대편 군대로 건너가자고 했던 이유가 뭐였냐면. Mi volt az oka, hogy a Jonatán azt mondta, hogy menjünk át a túlsó oldalra? 이제 여호와께서 일을 하시면. Hogyha az Úr munkálkodik. 자 우리에게 전쟁 우리가 우리 힘으로 전쟁을 하면 전쟁에 있어서 이제 숫자가 중요하고 병력 이제 무기가 중요하고 이게 중요한데. Ha mi erőnkből ugye harcolunk, akkor nagyon fontos a létszám, milyen fegyverek vannak. 그래서 지금 이제 전쟁을 못 하고 이미 마음에서 져가지고 가만히 있잖아. 왜냐하면 숫자도 안 되고 무기도 안 되고 하니까. És ezért is, mivel ugye már ugye feladás szinte voltak, mert a létszám se volt annyi, meg ugye a fegyverek sem. 근데 이제 요나단이 왜 건너가려고 De 생각했냐면. mégis annak ellenére Jonatán miért akart a túlsó partra átmenni? 사람들이 알지 못하는 순교는 병력이 있다든지 순교는 무기가 있어서 그거 믿고 하는 게 아니고. Nem valamilyen elrejtett, ugye még plusz ugye katonái voltak. 자, 이 전쟁에 하나님이 일을 하신다면. Ha ebben a háborúban, hogy ha Isten dolgozik. 우리가 일을 하면 사람이 많고 적음이나 무기의 어떤 좋고 나쁨이 문제가 되지만 그게 엄청 중요하지만. Ha mi harcolunk, akkor az nagyon fontos, és azon múlik, hogy mennyi létszám, milyen fegyverek vannak. 근데 만약에 하나님이 이 전쟁 일을 하시면. De ugye ebben a háborúban, hogyha ha Isten harcol. 그게 뭐가 중요해? Akkor mi számítana ezek? 하나님이 이 전쟁에서 일을 해주신다면. Hogyha ha Isten harcol ebben a háborúban. 사람이 많고 적음도 문제가 안 돼요. Nem probléma, hogy most kevésen vagyunk, vagy többen. 무기가 좋냐 나쁘냐 그것도 아무 문제. Az sem fontos, hogy most jó a fegyver, vagy sem. 하나님이 이 전쟁에서 일을 하시면 그 모든 걸 다 넘을 수 있다. Ha Isten munkálkodik ebben a háborúban, akkor mindenen felül tudunk kerekedni. 다시 말해서 요나단이
하나님을 생각했다. Vagyis ez azt jelenti, hogy Jonatán Istenre gondolt. 우리는 안 되지만 Nekünk nem lehet, 하나님이라면 de ugye ha Isten teszi. 우리는 싸울 수 없지만 Igen, igaz, hogy mi nem tudunk velük 만약 harcolni, 이 전쟁에 하나님이 싸워 주신다면 de ebben a háborúban, ha Isten harcol velük, 하나님을 생각했다는 거예요. és Istenre gondolt, 그리고 그 마음에 이제 그 하나님을 생각하면서 어떤 생각이 하나 떠올렸냐면 és ugye ahogyan erre gondolva, ugye mi jött fel még, 그동안 하나님이 우리와 함께 해주셨는데 hogy ez ideig Isten velünk együtt volt. 하나님 우리를 도우신 적들이 있었는데 És láttuk, hogy Isten hogyan segített nekünk. 이 하나님이 우리를 위해 주신다면 És ugye, ha ez az Isten van érettünk, 이 전쟁에도 만약에 하나님이 우리를 위해 주시면 és ebben a háborúban is Isten van érettünk, 우리가 이 위험을 넘어갈 수 있지 않겠나? akkor ezen a veszélyen is át tudunk 우리가 menni. 이길 수도 있지 않겠나? Akkor tudunk ugye győzedelmeskedni. 그 마음이 들었어요. Ilyen szívük támad. 자 여기 보면 이 요나단이 가졌던 마음은 큰 마음이 아니었어요. Ez a szív, ami most a Jonatánnál volt, nem valami hú de nagy szív, 또 뭐 하나님 우리가 반드시 함께 하셔 이 전쟁은 반드시 우리가 이겨 이런 확실한 믿음도 아니었어요. és nem is ez a biztos hite volt, hogy ja, hogyha ha Isten itt most van velünk, akkor biztos, hogy győzni fogunk. Nem ilyen biztos hite volt, 여기 구절을 그냥 읽어보면 hanem hogyha ezt az igét, ha ezt a verset ugye olvassuk, 여호와께서 우리를 위하여 일하실까 하노라 그랬어요. azt mondja, talán tenni fog az Úr érettünk valamit. 그러니까 이거는 반드시 일하신다가 아니고 Nem azon, hogy biztosan fog munkálkodni Isten. 어찌 보면 하나님을 향한 작은 소망이고 바람이었어요. Ez csak fajta, ugye Isten felé iránt egy kis remény, és egy kis remény volt Isten felé. 하나님이 일해 주시지도 않을까. Hogy talán Isten fog munkálkodni. 하나님이 일해 주시기만 한다면 Hogy ha tényleg csak ha Isten munkálkodna, 우리의 연약함이 뭐가 문제가 되냐? akkor mi számítana a mi gyengeségünk? 우리의 약함이 뭐가 문제가 되냐? Akkor a mi erőtlenségünk miért számítana? 자, 그 마음을 하나 가졌다는 거예요. Ugye csak ilyen kis szíve volt. 하나님을 향한 마음을 하나 가졌다는 거예요. Vagyis ugye Isten iránti kis szíve volt. 하나님을 한번 쳐다봤다 이 소리예요. Vagyis egyszer rátekintett Istenre. 그리고 그 하나님을 쳐다보면서 하나님을 향해서 한 발자국을 내디딘 거예요. És Istenre egyszer rátekintve Isten felé kilépett. 그럼 사울하고 600명 뭐 하고 있다는 거예요? A Saul és a 600 ember ugye mit csinálnak? 하나님을 쳐다보지도 않았고 Nem is tekintettek Istenre. 하나님을 향해서 발걸음을 한 발짝도 옮기질 않았다는 거예요. És nem is ugye léptek ki Isten felé egy lépés sem. 근데 요나단과 병든자가 지금 하고 있는 건 뭐냐? De most mi az, amit a Jonatán és a fegyver hordozója tesz? 대단한 믿음을 가지고 하나님 반드시 우리 도와주고 우리 분대 이겨 하고 팍 갔던 게 아니고 Nem valami hú de nagy hitük volt, hogy ja, Isten fog munkálkodni, és akkor 그냥 kiléptek. 하나님을 한번 쳐다봤고 Hanem csak egyszer rátekintettek 그 Istenre. 마음에 하나님을 한번 떠올렸어요. És csak egyszer megemlékeztek a szívükben Isten. 그리고 하나님의 도움을 향해서 발걸음을 한 발짝 옮겼다는 거예요. És Isten segítsége felé egy lépést kiléptek. 이렇게 시작했어요. Így kezdődött el az egész. 저는 제가 이번에 그 3개국 이걸 시작하면서 A mostan ugye a szeminárium készületben, 이제 우리가 그렇게 한다는 마음이 들었어요. és ilyen szívem támad, hogy így állunk ezekhez. 자, 우리가 칸타타 할 때도 그렇게 했는데 A karácsony musicalt is így kezdtük. 이번에 우리가 3개국 이 이야기가 나오게 될 때 Amikor ez a 3 ország szóba jött, 우리가 이제 마음에 제 마음에는 가장 이게 이 3개국 할 때 이게 마음에서 문제가 안 됐던 게 뭐냐면 ugye miért nem volt probléma számomra, amikor ez a 3 országra készültünk? 너무 부족함이 많고 Mert nagyon sok a hiányosság. 또 너무 준비해야 될 것도 És 많고 nagyon sok mindenre kell készülni. 너무 이제 걱정스러운 부분도 많지만 Nagyon sok mindenre ugye volt 아니, 이걸 aggodalmaságunk. 다 넘어갈 수 있었던 게 뭐냐면 De miért volt az az oka, hogy mindenen ezen felül tudtunk kerekedni? 아프리카나 미국이나 유럽이 똑같다는 말씀이 있어요. Mert az volt az ige, hogy Afrika, Amerika, Európa ugyanolyan Istenben. 자, 우리가 3년 전에 이 책망을 우리가 목사님부터 들었는데 3 évvel ezelőtt ugye ezt az igét ugye hallottuk a lelkész úrtól. 저는 이 책망 개인적으로도 들었거든요. És ezt a szidást én személyesen is hallottam. 그러니까 이게 제 마음에 참 크게 들어왔어요. És akkor nagyon nagyként ugye jött az én szívembe. 저는 한 번도 제가 아프리카나 미국이나 유럽이 똑같다라고 한 번도 여겨보지 않았어요. Én azelőtt egyszer sem tartottam, hogy Európa, Afrika és Amerika ugyanolyan lenne. 나의 희망사항이었어요. Az csak az én ilyen vágyam volt. 우리도 저리 아프리카처럼 저리 역사가 일어나면 좋겠다. Jó lenne, ha nekünk is olyan dolog történne meg, mint Afrikában. 야, 우리도 저 미국에서 저렇게 하나님 일하신 것처럼 이렇게 일어나면 좋겠다. Milyen jó lenne, hogy ugyanolyan dolog, munkálkodás lenne itt nálunk is, mint 그건 Amerikában. 나 바람이었지. Ez csak egy ilyen fajta vágy 나 volt, 그걸 믿지는 않았어요. de abban nem hittem. 또 한편으로는
그 하나님의 마음을 향해서 발걸음을 내딛지도 않았단 말이에요. És emiatt nem is tudtam kilépni afelé. 그냥 생각만 하고 있어요. hanem csak gondoltam. 지금은 우리가 그리고는 아프리카하고 미국과 유럽은 다르다고 생각하고 있었지. 믿고 있었지. És én csak abban hittem, hogy Afrika, Amerika, Európa más. 언젠가는 하나님이 아프리카처럼 유럽에도 일해줄 날이 오겠지. Csak az, valamikor csak betörténik az is, ami Afrikában 언젠가는 megtörténik. 미국처럼 하나님이 또 유럽에서 그렇게 일을 해주시겠지. Valamikor itt is ugyanúgy fog Isten munkálkodni, mint 그건 Amerikában. 바람이었지. Csak olyan egyfajta ugye sóvárgás volt. 내 마음은 아프리카나 미국이나 유럽은 다르다는 그 속에 마음이 머물러 있었단 De az 말이야. én szívem továbbra is ott maradt, hogy Amerika, Afrika és Európa más. 그러니까 일들을 할 때 어떤 일들을 처리하거나 선택하거나 결정을 할 때 내 마음에 작용하는 건 아프리카나 미국이나 유럽은 다르지. 이게 마음에 작용을 하지. 똑같다는 게 작용을 안 하는 거예요. Szóval amikor valamilyen döntés előtt állok, vagy valamit el kell, hogy intézek, ugye, mivel abban maradt a szívem, hogy Afrika, Amerika és Európa más, ezért abból indulnak a dolgok és a cselekedetek, nem abban, hogy ugyanaz. 3개국에서 목사님 모시면 좋겠다는 이야기가 처음에 나왔을 때 Amikor legelőször szóba jött, hogy jó lenne 3 országban meghívni lelkész urat, 처음에는 우리가 5개국에서 하자는 말이 나왔어. az elején az volt, hogy 5 országban. 솔직히 이번에 5개국에서 어쨌을까? Szóval belegondoltam, hogy hú, ha most 5 országban is tartottuk volna, 이것도 하나님이 하신 거구나. tényleg ezt is Isten engedte, hogy most 3 országban legyen. 진짜 너무 무지하기 때문에 5개국이 하려 했거든. Mert ugye annyira ilyen szembe szálltunk a falnak, hogy azt mondtuk, 5 országban legyen. 그래서 진짜 우리가 또 했으면 어땠을까 그 생각이 들긴 들더라고. Egy kicsit olyan gondolat is volt, hogy mi lett volna, ha 5 országba tartottuk volna. 모르겠습니다. 어차피 3개국도 우리는 할 수 있는 상황은 아니었는데. Nem tudom, még igazából 3 ország sem volt olyan saját képességünk, hogy ezt megtarthassuk. 하게 하신 걸 보면 뭐 5개국을 해도 하나님이 또 하게 하시면 얼마나 되긴 않겠습니까? Szóval ezt is Isten tette, szóval ugye 5 országban, és azt is Isten végezte volna. 물론 이제 3개국을 했던 우리 당사자들도 유럽도 이제 좀 힘들긴 했지만. Igen, még azok, akik ugye 3 országban ugye készültünk, nem volt könnyű. 이제 전주 한국에서 전주 뭐 천안 대전 이쪽에서 와서 이제 우리를 도왔거든요. De azért több ugye városból, Koreából ugye segítettek, ugye több fajta megye városából. 이제 그분들도 고생을 많이 ha셨어요. Ők is nagyon sokat tényleg ugye segítettek. 5개국이었으면 이제 다른 지역에 또 들어올 수 있어요. Ha lehet 5 országban, akkor több gyülekezetből támogathattak. 어쨌든 그 이번에 이제 우리가 이렇게 일들을 하면서 Az lényeg, hogy ahogyan ugye ezeket ugye így végeztük, 하나님이 정말 아프리카나 미국이나 유럽이 똑같다라고 하셨던 그 말씀들을 이렇게 또 이 행사를 통해서 이렇게 너무 여실하게 이렇게 하나님이 보여주셨다는 és tényleg ebben az eseményekben nagyon megmutatta Isten, hogy tényleg ez a 3 országban, vagy ez a Amerika, meg Afrika, Európában ugyanúgy dolgozik Isten. 아프리카에서는 뭐 3개국, 목사님 3개국 방문, 4개국 방문이 그렇게 뭐 대단한 이슈가 아니잖아요. Mert ugye például Afrikában minden évben tartanak 3 országban, vagy 4 országban ugye látogatás ugye lelkész úrnak, ezért nem nagy dolog. 유럽에서는 한 번도 해본지 De Európában még egyszer se tartottuk. 그리고 유럽에서 3개국 한다 하니까. És ahogyan hallották, hogy Európában is 3 országban lesz 거의 주변에 megtartva. 거의 많은 분들이 걱정을 하기 시작했다. Ugye körülöttünk nagyon sokan aggódtak. 한국에서도 많은 걱정을 했어요. Koreában is a lelkészek nagyon sokat aggódtak. 유럽에서 어떻게 3개국을 하려고 하냐. Európában hogyan szeretnétek, hogyan tudnátok 3 országban is 정말 많은 걱정을 했어요. Nagyon sokat így tényleg aggódtak. 또 우리도 진짜 걱정이 많이 És 했어요. mi is egyébként sokat aggódtunk. 근데 이제 그 행사를 마쳤습니다. De tényleg be lett fejezve Isten 하나님 kegyelmére. 너무 아름답게 해주셨고. És Isten nagyon csodálatossá tette azt a 3 országot. 또 우리 형제자매들도 이제 로마도 가고 바르샤바도 가봐서 알겠지만. Testvérek is ugye voltak Rómában meg Varsóban is. 하나님이 그 행사 속에 너무 참 아름답게 일하시고 도우신 것들 볼 수 있었어요. És láthatták, hogy abban az eseményben Isten mennyire csodálatosan munkálkodott. 그래서 저도 제가 제 마음에 야 정말 아프리카나 미국이나 유럽에 갔다고 하셨는데. És tényleg, ahogyan Isten szolgája azt mondta, hogy Európa, Afrika és Amerika ugyanaz. 우리가 그걸 받아들일 수 있도록 해주셨다니 너무 감사했고. Azért is nagyon hálás voltam, hogy ezt ugye befogadtatta 내가 velünk. 지난 칸타타처럼 만약 이걸 또 목하는 우리 형편 보고 우리가 받아들이지 못했다면. Mert ugye ugyanúgy a karácsony műzikálni, hogyha nem tudtuk volna befogadni 우리 ezt, 또다시 몇 년을 또 하나님을 대적하고 방해하는 일만 했을 akkor 텐데. megint pár évvel csak ugye úgy ment volna, hogy Istent akadályoztuk volna az ő 하나님 그 munkálkodását. 칸타타를 통해서 우리 마음을 한번 깨우쳐 주셨기 때문에. De a karácsony műzikálni keresztül egyszer felismertette mi 그래 szívünket. 이 책망을 때 우리가 마음에 받을 수 있도록 도와주셨고. És segített abban, hogy azon a beszélgetésen keresztül ezt tudtuk fogadni szívből. 그리고 하나님이 인도하시는 대로 발걸음을 이렇게 하나님을 향해서 발걸음을 우리가 내딛었을 뿐인데. És csak annyi, hogy Isten felé csak ugye egy kilépés
tettünk, 하나님이 우리가 내디딘 발걸음을 너무 기뻐하셨다는 마음이 들었고 de nagyon tényleg olyan szívem támad, hogy arra a lépésre Isten nagyon örült, hogy 이 kiléptünk. 말씀 속에서도 큰 떨림을 주셨던 것처럼 És ahogyan ezen az igében is ilyen nagy megrendülést hozott a földre. 하나님이 이제 유럽에 일단은 먼저 3개국에 그 떨림을 하나님 허락하셨고 És tényleg így, itt Európában is először ebben a 3 országban egy nagy megrendülést hozott. 이 떨림을 하나님이 온 유럽에 퍼뜨리시겠구나 하는 마음이 들었어요. És olyan szívem támad, hogy ezt a megrendülést fogja tovább terjeszteni. 근데 제가 이제 이번 주간에 이 말씀이 다시 생각이 되면서 어떤 마음이 강하게 들었냐면 És ahogyan ezen a héten megint ez ugye a szívembe feljött ez az igen. 자, 처음에 요나단이 하나님이 일하실까 하노라는 근데 하나님을 향한 작은 마음. Milyen szívem támad, hogy először Jonatánnak csak ilyen kis szíve volt Isten felé, ilyen kis, egy kis hitű szíve volt. 자, 그거는 정확한 믿음도 아니었습니다. Az nem is egy ilyen pontos hit volt. 그냥 하나님이 일해 주시면 좋겠다. Csak egy ilyen vágy, hogy jó lenne, hogy Isten munkálkodna. 그냥 하나님을 향해서 그냥 첫 발을 한 발자국 내딛었을 뿐이에요. Csak Isten felé csak egy kis lépést tett meg. 근데 kilépés. 하나님이 그 마음으로 블레셋 앞에 서게 안 하셨어요. De Isten azzal a szívvel nem engedte, hogy a filiszteusok előtt álljon. 왜냐하면 하나님은 반드시 믿음을 통해서 일을 하시기 때문에. Mert Isten pontosan hit által munkálkodik. 아직 믿음은 아니었거든요. 요나단이 마음에 가졌던 De 거. először a Jonatánnak a szíve az nem volt hit, 그냥 바램이었지. hanem csak vágy, sóvárgás volt. 그러니까 하나님을 향한 바램이었어요. Csak ugye Isten felé való ugye vágy, sóvárgás volt. 근데 거기에 머물게 하시질 않았다는 거예요. De nem engedte a Jonatán, hogy Isten, hogy ott maradjon ebben a kis 자, szívben. 첫 시작은 그렇게 시작했지만 Lehet, hogy az első kezdet az így indult, 그 상태로 블레셋을 맞닥뜨리게는 안 하셨어요. de nem engedte, hogy ilyen állapotban a filiszteusokkal harcoljon. 자, 6절에 보면 자, 6절을 다시 보게. 6절에 Mert a 보면 6. verset nézzük meg újra. És mondta Jonatán a szolgának, aki az ő fegyverhordozója, gyere, menjünk át ezeknek a körülmetéleteknek előrséhez, talán tenni fog az Úr érettük valamit, mert az Úr előtt nincs akadály, hogy sok vagy pedig kevés által szerezzen 자, szabadulást. 이렇게 보면 아마 하나님 우리를 위해서 일해 주실 수 있어. 이렇게 시작했죠. 아마도 이렇게 시작했죠. Az elején ugye úgy kezdődött, hogy talán tenni fog az Úr érettünk 자, valamit. 우리 흑말성에 보면 여기 떠란이라는 단어가 나와요. 떠란. Így a magyar Bibliában azon van orva, hogy talán. 이 떠란이라는 단어의 뜻이 뭐냐? De mi ennek a jelentés, hogy talán? 이거는 아마도예요. 우리로 한국어로 번역하면 아마. Ez, ugye, 아마도. ez koreaiul is ugye azt jelenti, hogy talán, maybe. 야, 그거는 정확한 게 아니에요. Ez azt jelenti, hogy nem pontos. 뭐 그럴 수도 있고 아닐 수도 있고. Lehetséges, de nem is. 100%가 아니란 말이에요. Szóval nem 100%. 근데 처음에 그렇게 시작했어요. Igen, az elején így indult el. 그냥 자그마한 마음으로. Egy ilyen kis szívvel. 근데 하나님이 그냥 그렇게 블레셋 앞에 서게 한 게 아니고. De így nem engedte Isten, hogy filiszteusok előtt álljon. 자, 12절에 보면 Hanem a 12. verset nézzük meg. És szólának némelyeknek az elős emberei közül Jonatánnak és az ő fegyverhordozójának, és mondták, gyertek fel mi hozzánk, és valamit mondunk néktek, akkor mondta Jonatán az ő fegyverhordozójának, jöjj fel utána, mert az Úr Izrael kezébe adta őket. 자, 12절에서 요나단이 이제 자기 병기던 자에게 뭐라고 이야기를 하냐면 És itt a 12. versben ugye Jonatán az ő fegyverhordozójának mit mond? 요나단이 자기 병기던 자에게 이르되 나를 따라 올라오라 여호와께서 그들을 이스라엘 손에 붙이셨느니라 하고 이렇게. Jöjj fel utána, mert az Úr Izrael kezébe adta őket. 이건 정확한 믿음이잖아요. Ez már pontos, biztos hit. 자, 하나님이 저 블레셋을 우리 손에 붙이셨다. Szóval Isten már a filiszteusokat a mi kezünkbe adta. 자, 우리는 올라가면 우리는 다 죽일 수 있다. Ha mi felmegyünk, akkor tudunk győzni. 자, 저들이 뭐 많든 뭐 어떻든 뭐 좋은 무기가 아무 소용없다. Az, hogy most ők sokan vannak, vagy jó fegyverük van, nem baj. 네, 하나님이 저들을 우리 손에 붙이셨다. Mindegy, mert az Úr kezünkbe adta a 우리 올라가면 우리 filiszteusokat. 다 죽일 수 있다. Szóval, ha felmegyünk, akkor mindenkint le tudunk győzni. 자, 하나님이 처음에 그냥 하나님을 향해서 첫 발을 내딛을 뿐인데 요나단이 Az elején csak ugye Isten felé egy kilépést tett, 하나님이 그 요나단의 마음을 어디까지 이끌어 가셨냐면 de ezt a kis szívből ugye hova vezeti? 하나님이 우리를 도우신다. Az, hogy Isten segíteni fog. 하나님 우리를 위해 일하신다. Isten biztos, hogy munkálkodni fog 하나님이 érettünk. 저들을 우리 손에 붙이셨다. Isten kezünkbe adta őket. 자, 여기 보면 요나단의 마음이 어때요? Jonatánnak a szíve most itt milyen? 이미 마음에서 블레셋 이겼잖아요. Már az ő szívében a filiszteusokat legyőzte. 아니, 이미 아직 안 부딪혔어요. Pedig még nem harcolt még, 근데 이미 마음에서 이기고 올라갔다는 de 거예요. már az ő szívében úgy ment fel, hogy már legyőzte őket. 처음에 발걸음을 내디딜 때는 Amikor legelőször kilépett, 아직 이기지를 못했어요. akkor még nem is tudott győzni. 그냥
아 하나님이 이래 주시면 이길 수도 있지 않겠나. Csak hogy talán ilyen félve, hogy jaj, talán ha az Úr segít, akkor nem tudunk győzni. 하나님이 도와주시기만 한다면 뭐 우리가 좀 모자라도 뭐 그렇게 문제가 되지 않지 않겠나. Ugye, talán ha az Úr segít, akkor nem vagy, ha egy kis hiányosságunk van, nem? 자, 이 마음으로 시작했다는 거예요. Először ezzel a szívvel indult. 그러니까 아직 처음에 발걸음을 내딜 때 마음에서 블레셋 이긴 건 아니었다는 거예요. Szóval amikor ugye kilépett, akkor még nem volt az a biztosítás, hogy a filiszteusokat legyőzzük. 근데 하나님이 그 마음으로 블레셋을 만나게는 안 하시더라고요. És igen, ezzel a szívvel még nem engedte meg, hogy a filiszteusokkal harcoljon. 하나님이 이 요나단과 백리장이 이스라엘 부대에서 딱 부딪히게 이제 어떻게 이끌어 가셨냐면 Ugye hogyan vezette, hogyan vezette az ő szívét, amikor a filiszteusokkal ugye harcolt? 마음에서 블레셋을 이기는 상태까지 딱 가셨더라고요. Ugye addig a szívig vezette, hogy a szívében már a filiszteusokat legyőzte. 요나단과 백리전자가 블레셋을 만날 때는 이미 마음에서 이긴 상태로 만났다는 거예요. Szóval amikor már a Jonatán és az Izrael nép, amikor filiszteusokkal találkozott, már hogyan találkozott, hogy már legyőzték. 그래야지 평안한 마음으로 만날 거예요. És mert csak akkor tudnak tényleg kényelmes szívvel találkozni. 불안한 마음으로 블레셋 앞에 섰던 게 아니고 Nyugodt szívvel találkozni. Nem ilyen félelemben találkoztak, 너무 담대하고 편안한 마음으로 블레셋을 맞닥뜨리게 hanem nagyon nyugodt, békés szívvel és bátor szívvel ütköztek neki. 하나님이 다윗도 그렇게 이끌었잖아요. Dávidot is így vezette Isten. 다윗이 골리앗 앞에 설 때 어떻게 서겠어요? Amikor Dávid ugye Góliát előállt, hogyan állította? 다윗이 처음부터 골리앗 앞에 서듯이 처음부터 그렇게 섰을 것 같아요. Dávid is a legkezdetektől bátran kiállt a Góliát előtt? 전 절대 그렇게 생각 안 해요. Biztos, hogy nem. 다윗이 뭐라고 간증했어요? Mert ugye Dávid hogyan tett 제가 이 bizonságtételt? 골리앗 앞에 서기 전에 저는 이미 곰 앞에도 서봤고 사자 앞에도 서봤어요. Én mielőtt a Góliát előtt álltam volna, én már ugye álltam oroszlán meg medve előtt is. 그러면 다윗이 맨 처음에 곰을 만났을 때 처음에 곰 앞에 섰을 때 어떻게 섰을 것 같아요? Szerintetek Dávid, amikor legelőször medvével találkozott, hogyan állhatott el a medve előtt? 골리앗 앞에 섰을 때도 그렇게 섰을 것 같아요. Ugyanúgy, mint Góliát előtt? Nem. 두려웠을 거예요. Félhetett. 내가 보이니까. Mert látja magát. 저기 보이니까. És látja a szembefél. 정말 두려웠을 거예요. Biztos, hogy nagyon félhetett. 근데 도망가려고 하니까 양들이 보이고. De hogyan el akart menekülni, látta a bárányokat. 앞에 가려고 하니까 곰이 보이고. És előre akart menni, de látja a medvét. 이래도 못하고 저래도 못하고. Ezt se tudja tenni, azt se tudja tenni. 그 짧은 시간에 너무 많은 갈등이 찾아요. Olyan kis idő alatt nagyon nagy hezitálás lehetett. 어떻게 할까? Mit csinálja? 도망가? Elmeneküljek? 그럼 뭐 어떻게 뭐 곰하고 싸워? Vagy akkor most harcoljak a medvével? 내가 어떻게 싸워 저기? De én hogyan? 어떻게 할까? Mit tegyek? 그러다가 Ez idő alatt 다윗이 하나님을 한번 쳐다봤을 거 아니야. Dávid egyszer rátekinthetett Istenre. 그럼 하나님, Istenem, 제가 지금 이런 상황인데 én most ilyen helyzetben vagyok. 나는 뭐 곰 못 이깁니다. Én nem tudom legyőzni a medvét. 난 곰하고 싸워본 적도 Én nem is 없습니다. harcoltam egy 저는 medvével. 목동이지. 저는 싸움꾼이 아닙니다. Én egy pásztor vagyok, nem egy valami katona. 난 내 친구들하고 싸워본 적도 Én 없습니다. meg a barátommal sem tudtam harcolni. 근데 지금 제가 지금 곰이 지금 이게 다가오고 있는데 De most jön közelém a medvem. 제가 만약 여기서 도망가면 Ha én innen elmenekülök, 저희 내가 지키는 지향들 다 죽습니다. akkor ezek a bárányok, akiket őriztem, mind meghalnak. 근데 만약에 내가 저 지향들 지키려고 하면 De hogyha én ezt a bárányokat meg szeretném őrizni, 내가 죽습니다. akkor én fogok meghalni. 그럼 어떻게 해야 됩니까? Mit évő legyek? 그러면서 하나님을 쳐다보고 És így Istenre tekintett, 하나님을 생각하지 않았겠냐? Istenre gondolt. 근데 하나님이 한번 도와주시면 De Isten, hogyha ha te segítesz, 하나님이 한번 도와주시면 곰도 이길 수 있지 않겠습니까? ha te egyszer segítesz, akkor tényleg ezt a 나는 곰을 어떻게 할 수 없지만 medvét le tudnám győzni, nem? Én nem tudok mit tenni a medvével. 하실 수 있지 않겠습니까? De Istenem, te tudsz valamit tenni ezzel a medvével. 하나님 한번 도와주실랍니까? Istenem, tudnál egyszer segíteni? 하나님 한번 도와주시기만 한다면 내가 나가보고 싶은데 Mert hogyha egyszer segítesz, akkor ki szeretnék lépni. 하나님 도와주실랍니까? Segítenél? 순간적으로 하나님을 생각하지 않았겠죠. Ugye abban a pillanatban ugye Istenre gondolt. 그러면서 그동안 하나님이 자기와 함께 하시고 도와주셨던 그런 어떤 마음들이 떠올랐을 거고. És ugye azok a szívek jöttek fel, amikor a múltjában ugye Isten hogyan munkálkodott az ő életében. 나중에 어떻게 될 값에 És hogy az, hogy jövőben ugye mi fog bekövetkezni. 하나님을 위해서 한번 나가보자. 어쨌든 나중에 보고 나중에 어떻게 또 조치를 취하더라도. És először nézzük meg, hogy Isten hogyan fog munkálkodni, azok után majd gondolkozni. 한 번은 나가보자. De egyszer legalább ugye menjünk ki. 그렇지 않았겠다 싶어요. Szóval ugye így lehetett.
처음엔 그렇게 부딪혔을 거야. Először így ütközhetett ezeknek. 그런데 하나님이 그렇게 다윗을 이끌어 가셔서 És így vezette Dávidot, 막판에 하나님이 골리앗 앞에 세우실 때 legvégén, amikor Góliát elé helyezte. 어떻게 세웁니까? Hogyan helyezte ki? 조금의 주저함이나 망설임이 없는 거죠. Egy kis hezitálás sem volt. 갈등도 없는 거죠. Nem is volt 딱 bizonytalanság. 그걸 보는 순간 Abban a pillanatban, amikor meglátta, 이미 마음에서 이겨버렸어요. már az ő szívében már legyőzte. 다윗이 골리앗 앞에 갈 때 마음에서 이긴 것 같다는 거예요. Szóval, amikor Dávid kiment a Góliát elő, legyőzve az ő szívébe, úgy lépett. 붙어서 싸워서 이긴 게 아니고 Nem úgy volt, hogy megpróbált harcolni, és azok után kiderült, hogy akkor ő 이미 legyőzte. 싸우기도 전에 이기고 갔다는 거지. Mielőtt harcolt volna, már legyőzve az ő szívében, ment ki. 하나님이 우리를 이끌어가는 그 어떤 길이 이렇게 Szóval 이끌어가잖아요. Isten vezetett útja ilyen út. 우리가 싸워서 잘해서 이기는 싸움을 싸우게 하시는 게 아니고 Nem olyan harcot enged meg, hogy jól harcolva, legyőzve mondhatjuk ki azt, hogy győztünk, 우리가 하나님으로 말미암아 이긴 싸움을 싸우게 하시더라고요. hanem Isten által már legyőzött harcot enged meg. 하나님 우리를 마음을 그 위치로 옮기기를 원하신다. És ide szeretne Isten a mi szívünket is vezetni. 나는 너에게 이긴 싸움을 하게 하겠다. Én neked olyan harcot engedek meg, ami már le van győzve. 왜요? Miért? 예수님이 이기셨거든요. Mert Jézus győzött mindenek felett. 예수님이 모든 걸 이기고 부활하셨다. Mert Jézus mindeneken győzve támadott 그래서 fel. 우리가 그 예수님으로 우리가 이긴 싸움을 싸우기를 원하신다. És az a Jézus által szeretné, hogy olyan harcokat vívjunk, ami már le van győzve Jézus által. 세상 사람들 이렇게 안 싸우잖아요. Ugye a világemberek nem így állnak a 그래서 dolgokhoz. 세상 사람 뭐라고 이야기합니까? Ezért a világemberek mit mondanak? 너 하기 나름이야. Ez attól függ, hogy te hogyan cselekszel. 네 하기 나름이야. Te, hogy hogyan 너 viselkedsz. 열심히 하고 잘하면은 네가 이길 거고. Ha szorgosan teszel, akkor győzni fogsz. 지금처럼 대충 이따오쇼 하면 저런 거 임마. De ugye, ha ilyen felületesen így csinálod, akkor veszíteni 똑바로 fogsz. 하라고. Ezért rendesen kell. 자, 세상 사람은 이런 싸움을 싸워요. A világemberek ilyen harcot vívnak. 그러니까 정신 똑바로 차려야 됩니다. Ezért mindig nagyon résen kell lenni, ügyesnek kell 조금만 legyen. 방심하면 끝나는 De egy 거예요. kicsit is ugye eltérnek a figyelemtől, akkor már veszítenek. 그러니까 잘하려고 하고 Ezért mindig ügyesnek akarnak lenni, 안 질려고 하고 nem, hogy ne veszítsenek. Ne. Miért? 조금만 정신 못 차리면 바로 지니까. Mert hogyha egy kicsit elveszítik a figyelmet, akkor már veszíthetnek. 그러니까 너무 피곤하고 힘들죠. Ezért nagyon fárasztó az élet. 하나님 우리가 이런 삶이 아니고 De Isten nem ilyen életet, 우리가 예수님으로 다 이긴 예수님으로 말미암아서 이긴 싸움을 싸우게 하시기를 원하신다는 hanem 마음이 Jézus által már legyőzött harcot akar adni. 그래서 처음에는 그냥 하나님이 일하실까 여호와께서 우리를 위해서 일하실까 하느라 그 마음으로 시작했던 요나단은 Az a Jonatán, aki az kezdetekben azzal a szívvel kezdett, hogy talán tenni fog az Úr érettünk 하나님이 valamit. 그 발걸음을 너무 기뻐하셨어요. De ezt a kis lépést nagyon örült Isten 그래서 그 ezért. 발걸음을 어디로 이끌어 가시냐? És ezért ezt a lépést, ezt a kis lépést hova vezette végül? 여호와께서 저들 우리 손에 붙이셨다. Hogy már a mi kezünkbe adta a filiszteusokat. 이겼다. Már győztünk. 저들은 우리의 밥이다. Ők már a mi eledelünk. 자, 그래서 담대함으로 이미 이긴 싸움을 싸웠다. És így bátran már győzött harcot vívta. 그래서 하나님이 이번에 우리 유럽의 이 3개국 목사님 방문을 통해서 이제 그 발걸음을 떼게 하셨다는 마음이 들고. És ugye olyan széltámad, hogy ez a 3 országba látogatás, ezt a kis lépést megengedte Isten, hogy mi is megtegyük előre. 이제 이 발걸음을 대딛는 동안 És az ide alatt, hogy azt a lépéseket tesszük előre, 이 유럽은 하나님이 우리 손에 붙이셨다. tényleg ezt az Európát a mi kezünkbe adta 이들은 Isten. 우리의 밥이다. És ez mind a mi eledelünk. 이제 이 마음으로 우리가 다음 싸움을 싸우게 하시고 또 다음 싸움을 싸우게 하시겠구나 하는 마음이 És 들어요. olyan széltámad, hogy ezzel a szívvel engedi a következő harcokat és a következő harcot. 그런 마음이 드니까 너무 감사해요. És ahogyan ilyen széltámad, nagyon hálás is voltam. 우리가 이번에 첫 발걸음 하나님 이렇게 하셨는데 És ezért ezt az első lépést most megengedte Isten. 하나님이 3개국에 너무 참 아름다운 은혜를 입히셨다는 마음이 들고. És tényleg olyan széltámad, hogy Isten nagyon sok csodálatos kegyelmeket engedett meg 3 országban. 우리 유럽의 이 세계 나라를 통해서 허락한 이 떨림을 통해서 하나님이 온 유럽을 다 정말 뒤집겠다는 마음이 이렇게 들어요. És tényleg olyan széltámad, hogy ez a 3 országnak a megrendítésével az egész országba fog ez kiterjedni. 여기 때까지 맞죠. Ma ideig szerettem volna délelőtt. 말씀을 생각하면서 여러분 잠깐 개인적으로 기도하는 시간 가지고. Az ígére gondolva kérem, hogy mindenki magában először imádkozzon.